A viszlát! Ez nem az a koncerget. Nincs esély! Nincs esélyetek! Tényleg, a elmúlt 22 évnek a legnagyobb megvalósítása az, hogy egyedül nincs esély. Én mindig azt gondoltam, hogy egyedül kell harcolni, mert hogy a többi ember birka. De azt gondolom most már, hogy a birkákkal is együtt kell működni. Működjünk együtt, egyedül nincs esély. Most magadra maradtál, egyedül nincs esély.